Látszol? Anya. Na, öcsi! Az anya jelenet. Öcsike, kinek állszod ezt a gödröt? Magam. Ha miért? Ja, unalmas az élet. Ha miért unalmas? Szegény egy csórinak se apja, se anyja, senki sincs, még egy kutyája sincs, egy mackája. Ha kénytelen így dolgozna a gyerek. Ez a fej lepedése, itt mi történt veled ezen a fejen? Mi történt itt? Arra basztak egy nagy kárival. Menj ma! Mi történt? Mi folyik itt gyöngyösök? Mikor itt le, amikor a feje így szépen, álljon már meg itt, legyen csak így, uram! Maradjon csak! De gödörbe legyen. De így emelj már meg, itt mi történt a fejeddel így ez a... Vágás ez mi? Verekedett? Vagy mi volt? Picsa van ott neki. De mutassad már ott tükörbe magad így. Tényleg ott van amúgy Geti? Ott van vágás. Mi történt magában, uram? Szopott. Borrél szopik? Mutasd már meg a bort, Pisti. Borrél szopott? Mondjad, ezért dolgozok. Vedd a gödör, mondjad, ezért dolgozok. Ezért dolgozom. Azért. Szereted? Szeretem. Most nincs benne, vagy sokat adott a tulajdonos? Sok. Ahhoz, hogy sohát kapunk. Az dohányzik, uram? Igen. Szereti a lősös? Azt mennyire ási ezt, uram? Ingyen. Szívességből teszi, unatkozik. Társadalmi munka. Be van szédülve a bortú. De meg dugulj már el. De duguljál le! Már ez jelenet. Figyelj már. Ez Szép vagy. és akkor ez mi a cipője így? Mutasd már meg a tetkódat. Hátadat is. Tetkóját, ez nagyon kemény. Anyám, szeretlek, Lóver. Hátadat is mutasd már meg. Julit is szereti, igen. Júli. Vedd le a fotót. Vedd le. Dobre, Júli. Forduljon már meg, uram. És itt egy nagy fosz látható a hátán. Ezt ki csinálta? Valami úr vagy ki? De a nevét nem ismered? Nincs itt. Nevet fel. Fordulj ide, fordulj. Nevet fel a polló. Forduljam arra. Úgy, aha. Ne izmodat is. Kurva. Aha. Szép tetkó. Most fordulj meg, feszíts rá, fordulj meg. Úgy. Ha ne vedd vissza. Ne vedd vissza, vedd le a polló. Ez van, dobre van. Tedd szét a kezed, vedd le a polló. Most feszíts be. Jó. Várjál, innen alulról így. Uram maga gyúl, amúgy uram maga gyúl. Most feszíts Mutasson be. már valami alakot, uram. Feszíts be. Jó. De most guggolj le, hogy lássam a gödörbe feszítel. Hát ennél az Most alkalomnál. feszíts be. Ennél az alkalomnál. Lehet is látni. Fordulj meg háttal. Almára nézve, forduljon meg. A lapockája milyen jó íz, most forduljon már meg. Fordulj meg! Lehet, hogy ez. Oda. Jó, üljön le úgy a gödörbe, uram. Tó, milyen lapockája van, ez gyúl, oda is gyúl. Jó. Oda is gyúl. Ne kapod! Jó, mehet, ásd le a szélit szépen. Uram, egy ilyen munkát mennyire vállalna felüttel? Amikor Zsuzsinak szokta a száját. Egy 2 méteres részét, tekerék a japia. Meg akkor ilyen bort iszik, igaz? Igen. Jó, lesz a Ilyen bort iszik, nézzék meg, uraim, milyen bort! A lugas, félédes, vörös! Beszakadt tőle a fejed. Beszakadt a feje. Nem tudom, uram, most megyünk már előbb vissza ezt a történetet. Itt mi történt ezzel a... Mi? Ásd ki a szélit. Hát te szép vagy! Mi a beteneve? Mi a beteneve? Beteneve mi? Beteneve mi? Hát, Beteneve mi? Vanda. Milyen? Vanda. Meg De nem milyen a Vanda? fejű. Jean-Claude. Jean-Claude, hadd némok az. De messzívű vegyek. Nem majom vagy, nem? Kabó. Hát, akkor uram, majd nézem, hogy Egy vámpírmajomot látható. igen, akkor elviszem magát dolgozni. Kamilla, hogy mit mondod, hogy milyen csinálja? Nem mondta, ne Na, csinálj már a szélit. Kamilla, hallgatok. Ne hallgass már rá. Három osztályos gyerek, akkor
Uram, most mennyire szokja 5000 kaja, fia? Igen. A Hori Hány van? doboz cigi szíjjel egy nap, 2 dobozzal, uram? Szereted még a Hori? Nem mi ez homorítás van a homlok, hát anyámhoz a Na, fej. uram, figyeljen ide, ezt a felteszem, most hátra fog itt magát keresni. Kérdezd már, Lóhoz ilyen ezért. kérdezd már meg, szereted még a Hori? Hori, mert belém baszom, Hori. Ülj le, már most más tudni van. Hagyjad már, szereti a Hori. Na, Mi? Szeretem, anyádat szeretem, Magdi. Ennyi. Körömbe, Széchenyi út 36-szal. Így tudja-e? mennyi? 36. Nem 30-at, tévedtél egy kicsit. Tényleg egy emberi dolog. Nem baj, ezt feltetjük a netre, ott János ne nézik ezt. Hori! Ott Nem fel a Uram, fejed! hogy volt ez a szoknyás dolog? Sorolja már le, hogy Jolival. Jó, én nem tudok Palira menni. Jolival ezt a szoknyás sztorit, hogy volt? Te tudod. Te még jó utam vagy. Na de csinálja, de izé. Örülettek. Csináljad, Hori! Ne, mi az a Hori? Szerelmes volt, szerelmes. összes Horgászok, fiúkba. horgászok. Ha, Horinak hívják. És fiúba? Ha! Tényleg, öcsik? Bekapta neki, vagy? Nem Te akartam. Istenek a csak kölyöknek. Nem igaz? Hogy Nincs anyád, kiviszi. édesanyádról jóba. Az jó Az dolog. jó dolog. Nem menj le, húzza Benyomtál. már. Ha, igaz, temet valami virasztoláson volt. Figi, ott van. Na, azt kiesett, ez nem a fied, menj el innen. Na, azt hogy történt? Ott hogy történt? Ők tudják, hogy mit beszélnek. Örömék amúgy. Ne tőled ezzel csinál. Nem, nem. Többet hazudom, mint ezt. Azt bekap.